Szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Ebben a műsorban egy különleges könyvajánlóra hívjuk meg Önöket. Itt van a stúdióban egy különleges vendég, Andy Kind, és a magyar hangja Helga lesz. Hogy került Magyarországra? How did it happen that you came to Hungary? I wrote a book. Egy könyvet írtam. And an Englishman called James who lives in Hungary. És most már az ismerőse, James, ő egy angol ember, de itt él Magyarországon. He read the book and contacted me and said, "Can we translate this into Hungarian?" And I said, "Of course." Elolvasta a könyvet, a kapcsolatba léptünk, lefordította magyarra, és így jött el most erre a könyvbemutatóra Magyarországra. Még mielőtt belekezdenénk, hogy beszélgessünk a könyvről, hogy egy kicsit étvágyat csináljunk ahhoz, hogy megvegyék ezt a könyvet, és sokan olvassák és élvezzék, szeretném megkérdezni, hogy ő hogyan jutott hitre? I have always believed in God. I've never been an atheist. Mindig hittem Istenben, nem voltam ateista sosem. But I think it was having experiences of God as a young adult, which changed my direction. Nagyon sok megtapasztalásom volt, Isten élményem, és ezek merőben meghatározták azt, hogy mivé lettem, vagy hogy hogyan tértem meg. The realization that God wants a relationship with us. He doesn't just want us to say, yes, I believe in God. He wants us to have a relationship. És annak a felfedezése, hogy Isten egy élő kapcsolatra hív magával, nem csak egy ilyen haveri szinten, vagy amikor kedvem van hozzá. Amikor felkonferáltam, akkor mondanom kellett volna, hogy kicsoda ő, de direkt nem tettem, hogy most kezdjünk el beszélni arról, hogy ő humorista, pásztor, lelkipásztor is, és író is. Leginkább az érdekelne, hogy a lelkipásztorság és a komédia, a humor hogy függ össze, hogy tudja összeegyeztetni az életében. Jesus told a lot of stories. Jézus nagyon sok történetet mondott. So he is the model, he is the person to follow in terms of storytelling. Ő a példakép ebben is, hogy hogyan mondjuk történeteket. And I don't know how funny he was, but laughter and humor are gifts from heaven, gifts from above. Azt nem tudom megmondani, hogy Jézus mennyire volt vicces, de az biztos, hogy a humorérzék Istennek az egyik ajándéka az emberiség számára. And I think God wants everybody to use the gifts that he has given them. Whatever your gifts are, use those, and humor is mine. És úgy gondolom, hogy a humor egy olyan ajándék, amit Isten nekem adott, és ezt használnunk kell. Hogy biztos abba, hogy Jézus szereti a humort? Honnan vesz ezt a Bibliából? Vagy csak ez egy megérzés? There is one Bible passage in Genesis 21:6. So Genesis chapter 21 verse 6. A Mózes első könyvében 21. fejezet 6. verse. Where Sarah, Abraham's wife Sarah, is pregnant. Ábrahám felesége Sára terhes. And she says, God has brought me laughter, and everybody who hears about this will laugh with me. Ezt fel is olvasnám, akkor ezt mondta Sára, nevetségesített engem az Isten, kinevet mindenki, aki csak hallja. Akkor ez az egyik vers indította előtt arra, hogy humorista legyen, vagy pedig ő már mielőtt keresztényé lett, akkor is humorista volt? I was given that verse by somebody else as a prophetic word after I had started comedy. Miután elkezdtem gyakorolni ezt a műfajt, a komédiát, egy ismerősöm profilt át rólam is, és akkor idézte ezt az igét számomra.
Hát magyarul akkor mielőtt nem volt keresztény, jól értem, akkor ő nem praktizált humoristaként? That's right. Hát ez nagyon érdekes sztori, hogy valaki megtér, és akkor utána kapja ezt az ajándékot. Ilyenről még nem hallottam. I always had the desire to be a comedian. Mindig is szerettem volna komikus lenni. Yeah. When I became a Christian, I started to think, okay, well, maybe that was God's plan for me all the time. És aztán, mikor keresztény lettem, akkor így összeraktam a képet, hogy lehet azért volt ez a vágy bennem, hogy már előtte azt szerettem volna lenni, vagy érdekelt a téma, és hogy Isten ezt szeretné használni az életemben. And I think that with everybody, the gifts that we have, the desires we have, are not accidental, because God knows everybody. Az ajándékaink, a vágyaink, ezek nem véletlenek, ezek mind céllal vannak az életünkben. Hát amikor megtért, akkor boldog lett, és tele lett örömmel, és humorral, és ezután egy felszabadult örömmel tudta ezt igazából azt lehet mondani, hogy munkát vagy elhívást csinálni az életében? 100%. 100%-osan, igen. Joy was the big change for me. Yeah. Az öröm egy nagyon nagy változás volt az életemben. Én ezt egy gyönyörű nagy csodának látom, mert még ilyen emberrel nem beszélgettem. Good. I'm glad. I like to be unique. Szeretek különleges lenni. Különösen azért érdekel engem ez a téma, mert keresztényként azért szeretünk elég savanyúak és szigorúak és nagyon komolyak lenni. Hogy tudja ezt behozni a keresztény világba? Well, I think firstly that when you are helping people to laugh, or you're making people laugh, you are making them feel better. Amikor megnevettetünk embereket, akkor alapból ez egy ilyen jobb kedvre derítést, egy jobb állapotot idéz elő az emberben automatikusan. And then I think the barriers in people's hearts, the barriers that people erect, start to go down, and then you can share truth. És lehet, hogy vannak fenntartások, falak az emberekben, de a humor segít ezeket lerombolni. Mennyire vonja ezt bele a prédikációiba, amikor a gyülekezet előtt prédikál? I don't, when I'm doing comedy, I'm not trying to preach, and when I'm preaching, I'm not trying to do comedy. So if it feels natural, I will use some comedy. Nem teszem ezt szándékosan, amikor prédikálok, akkor nem erőltetem a humort benne, illetve amikor humoresteket tartok, akkor nem erőltetem a prédikációt. Persze, természetesen, hogyha előjön, megtörténik, akkor jó, de nem erőltetve. Akkor, ha jól értem, akkor humoresteket tart azoknak, bárkinek, tehát nem feltétlenül a keresztény köröket célozza meg a humorestjeivel, hanem bárki, aki jön, és mondjuk az egy fizetős est, és oda eljönnek azok, akik Endire kíváncsiak. Exactly, and the gospel is shared a bit like this in an interview. Pontosan, körülbelül úgy történik, mint ahogy ezt mi itt gyakoroljuk, hogy párbeszéd formájában beszélek a közönséggel. A gyülekezetéből az emberek ezt hogy fogadták? Ő úgy lett pásztor, hogy amikor odament ehhez a gyülekezethez, mondjuk például akkor ő már humorista is volt, és lelkipásztor is, tehát egybe fogadták el őt, aki. It all happened at the same time 20 years ago. Ez így egyszerre történt 20 évvel ezelőtt. So they just accepted it as they accepted me. Elfogadták azzal együtt, aki én vagyok. But I think most people are excited that God has called someone to bring joy and laughter.
De úgy gondolom, hogy örülnek annak, hogy Isten valakit rendelt arra, hogy az örömöt terjessze akár egy nagyobb közönségnek. Én nem térek napirendre, mert azt gondolom, hogy nagyon sok ilyen pásztorra lenne szükség, aki a humort is meri közvetíteni az Isten népe fele, és nem csak az Isten népe fele, mert így szerintem jobban eléri a nem keresztényeket. I think it's a lack, and we would need more pastors who use comedy as a tool, because it's more accessible for those who don't believe in God at first. Nagyon kíváncsi lennék arra, hogy amikor ő humorestekre készül, az hogy történik? Milyen témákban szokott ő humoresteket tartani? I like to tell stories, and those stories are usually from my own experience of things where I have got something wrong. Szeretek történeteket megosztani, ezek többnyire igaz történetek olyan emberekről, akikkel találkoztam, és ebből is az a kedvencem, amikor valami így félre sikerült, vagy félre csúszott. Because with comedy, you can't really say, I am amazing, because that's not funny. The humor comes out of our failure, our brokenness. Azért, mert ha azt mondom, hogy mennyire csodálatos vagyok, akkor ez nem nevettet meg senkit. Viszont, hogyha azt emelem ki, hogy mi az én hiányosságom, akkor ez lehet, hogy könnyebben megnevetteti az embereket. Tudná erre egy példát mondani? Kíváncsi lennék. I can. We moved house, and I was in the supermarket behind our new next door neighbor. Elköltöztünk, és egy ilyen üzlet volt a szomszédunk mellett. And then, because I didn't know that we were now neighbours, I realised that she was very scared when I followed her home. Szóval nem tudtam, hogy ez a személyes szomszéd velem, és you were scared, or she? She was scared. Ez a nő meg volt ijedve, amikor hazáig követtem őt. Because she didn't know that I had moved in next door, and so I'm just following her. Hát nem tudta, hogy én vagyok az új szomszéd, és csak követtem hazáig. Yeah. So És akkor ezt használta fel egy témaként egy esti előadásban. I use it both in preaching and in comedy, because in preaching you can then talk about fear and how we don't do things through fear. Felhozom példaként az estémen is, de akkor is, amikor prédikálok, mert a gyülekezetben kiemelhetem azt, hogy mennyire hajlamosak vagyunk arra, hogy féljünk, vagy hogy mennyire hozzátartozik ez az alaptermészetünkhöz. Mennyire hoz fel ezekben a témákban keresztény történeteket, például amit említett a Mózes könyvéből, a sára történetét? That would be rare, because you want people to recognize what it is that you're talking about. Elég ritkán, mert szeretném, hogyha az emberek megértenék azt, amiről beszélek. So I always start with talking about subjects that everybody can relate to. Olyan példákat szoktam felhozni, főleg az elején, ami mindenki számára érthető, nem elvont. And then when you have that bond with them, when you have that relationship, then you can build the gospel. És persze, hogyha kialakul a közönséggel egy ilyen jó bizalmi kapcsolat, akkor jöhet az evangélium, és jöhetnek ezek a történetek.
Nekem a humoristák mindig úgy vannak a fejemben, hogy kiskoromban is azt mondták, hogy azt nem szabad nézni, mert ott káromkodnak, és az nem szép, nem jó témákat választanak. Ő hogy tudja ezt elkerülni, hogy mégis megérintse a nem keresztényeket? Well, I don't use curse words, so that's solved. Nem használok káromkodást, ez így számomra meg van oldva. I don't mind too much what other comedians do. I think I have made a choice to be a certain way. Nem zavar, amikor más komikusok ezt így használják, viszont én eldöntöttem, hogy ez nem az én utam. And people, the audience, can see the difference. És nyilvánvalóan a közönség érzi ezt a különbséget. És akkor látogatottak is az estéi nem keresztények által is? Azok az esték, amiket ő meghirdet, és tudják róla, hogy ő egy keresztény, és nem káromkodik, és mégis elmennek a nem keresztények. Yes, some people guess. Some people don't notice. Some people don't care. But some people guess. Vannak, akik ezt így kitalálják az előadás közben, vannak, akik tudják, van olyan is, akit nem érdekel. Mi keresztények nagyon sokszor hülyeségeket csinálunk. Nem szokta ezt kiparodizálni? Absolutely, because that is something that everybody can relate to. And as a Christian, I don't want people to think that I'm perfect. I want people to think that Jesus is perfect. Természetesen, hogy használom, hiszen ez megint egy olyan pont, amiben közösek vagyunk emberek, hiszen mindenki csinál butaságokat, és nem akarom azt, hogy azt gondolják rólam, hogy én tökéletes ember vagyok. Tehát magyarul saját magát használja fel minden egyes szituációban. When I am weak, he is strong. Amikor gyenge vagyok, ő akkor erős. Akkor most térjünk rá egy kicsit a könyvre. Az a címe, hogy a Világosság Homályában. Miért adta ezt a címet neki? So, Hidden in Plain Sight is the English title. Because I think that God makes himself clear to those people who want to see. Azért lett ez a címe, mert azt gondolom, hogy Isten nagyon tiszta és világos abban, hogy ő kicsoda, és ezt mi is megérthetjük az emberi elménkkel. So the clues, the secrets to truth are there if we want to find them. És persze, amikor körülnézünk, lehet, hogy ilyen titokzatos, de el van rejtve a világunkban, vagy akár bennünk is. Hogyha ezeket keressük, akkor meg is találjuk. Tehát akkor az azt jelenti, hogy a világosság az Isten maga, vagy ő picit elemezzük a címet, jó? Hogy ki hogyan érti. I think, yes, light in the darkness. Life can be quite dark, but there is light, and I believe if we follow the light, we can find God. Igen, a világunk elég sötét, és szükségünk van erre a fényre, de még ennél is több, hogy Isten maga a világosság, és hogyha követjük ezt a fényt, akkor mi is világosságban járhatunk. Tegnap este ott voltam egy szűkkörű kis estén, ahol szintén beszélt Andy a könyvéről, és ott arról beszélt, hogy mennyire fantasztikus kijelentés volt az számára, hogy Isten úgy szereti, ahogy van. Yesterday I was there when you were talking at the event, and you talked about how wonderful is that God shows you that He loves you, and that you are unique to Him. És a kérdés az az, hogy akkor ebben azt szerette volna elrejteni, hogy
hogy mivel hogy Isten a világosság, ezért őt teljesen befogadta, és egy ilyen természetfeletti Isten szeretettel vette körül őt. Yes, you can experience his love and you can know his love. I don't think it offers protection. Megtapasztalhatod, megismerheted ezt a szeretetet. Ez nem azt jelenti, hogy teljes védelmet biztosít, But it gives you a hope and a certainty that you are not alone. de egy reménységet, egy bizonyosságot ad arról, hogy nem vagyunk egyedül. Maybe it protects me, I don't know. Lehet meg is véd, nem tudom. Biztos. Úgy nevezte tegnap Istent, mint egy navigátor. Hogy érti ezt? God is the end of the journey. God is the ultimate destination. Isten végül is a mi végső célunk, az utolsó állomásunk, a végső állomásunk. But God is never confused by our failures. De Istent nem zavarja össze a mi esendő természetünk, vagy a hibáink. So when we find ourselves in trouble, we find ourselves in the wild and we don't know where we are, he always knows where we are. He knows how to bring us back. És persze, amikor bajban vagyunk, nehézségben, akkor úgy érezzük, hogy ott vagyunk a pusztában, de Isten mindezt látja, és ő kontroll alatt tartja ezeket az eseményeket. Hamar vége a műsoridőnknek. El tudnám mondani nagyon röviden, hogy miért írta meg ezt a könyvet, és miért érdemes ma ezt nekünk olvasni? That's a good question. I wanted to write something short that my non-Christian friends would read, because long books are difficult. Szerettem volna egy rövid történetet írni, amit a nem keresztények is elolvasnak, és ugye tudjuk azt, hogy a hosszabb könyvek, főleg manapság, elég nehézkesen. And I think lots of people think all roads lead to God, and I wanted to say, you don't want that to be true. You want Jesus to be true, and this is why. És ugye van ez a mondás, hogy minden út Istenhez vezet, de nem akarom azt, hogy az emberek ezt higgyék, mert ez nem igaz. És szeretnék rámutatni arra az egyetlen útra, Jézusra, hiszen ő az út, az igazság és az élet. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek a stúdióba. Én csak szeretettel ajánlom a kedves nézőknek ezt a könyvet, a Világosság Homályában, Andy Kind. Olvassák, rövid, tömör és humoros. Köszönjük, hogy velünk tartottak. Isten áldja önöket, viszontlátásra!